Sok szeretettel köszöntök mindenkit Szolnoki Gazdasági Fórum konferenciánkon, melynek témája ezúttal változó világ, új stratégiák, logisztika nélkül nem megy. Nagyon nagy tisztelettel köszöntöm Önöket azon a konferencián, aminek a neve igen elgondolkodható, változó világ, új stratégiák. Tisztelettel köszönöm azt, hogy immár többedik alkalommal Szolnokon Gazdasági Fórumnak adhatunk helyet. Tisztelettel köszönöm a házigazda Vika Logisztikai Kft-nek azt, hogy ismét egy izgalmas témát állított a rendezvény középpontjában. Érdemes a vasútvonalakat figyelni, amire a vasútvonal megy tartósan, azok a valódi erővonalak, azok mutatják meg az igazi irányokat, azokat a pozíciókat, amire érdemes figyelni. Egy évtizede leszakadunk a régiótól, tavaly recesszió volt, idén stagnálásnál egy picit jobb, jövőre egy szerény növekedés, de mindez kevés, ráadásul perspektívátlan pályán haladunk, és folytatódni fog egyelőre 13-ban és 14-ben is a leszakadás. Az országos fejlesztési koncepcióban megszületett a fölismerés, hogy tulajdonképpen Magyarországnak gyakorlatilag a budapesti metropolis térség az a mérhető világszinten is megjelenő egység, amely tulajdonképpen húzza az ország. A Magyar Nemzeti Banknak egy 2,5%-os hitelébe én személy szerint egyáltalán nem hittem. Az én mondtam, hogy egy sok írni az előadásból, csak arra szól, hogy kiváltsák effektíve égíteleket. Elsősorban azzal a céllal jött létre, hogy mindazok a civil gazdasági szervezetek, akik a logisztika területén meghatározó szereppel bírnak, azok teljesen egyeztetett véleményt tudjanak mindazon fórumok felé továbbítani, a logisztikai fejlesztésével kapcsolatos döntéselőkészítések, döntések megtörténnek. Többször hangoztatott, hogy az Európai Unió részét is integráltan kívánja kezelni a piacot. Ez a európai közlekedési térségre, egységes közlekedési térségre is ugyanúgy igaz, hogy ezt integráltan kívánja kezelni az EU. Nálunk nagyon fontos a kipufogó gáznak az utókezelése, ami látható, hogy most már egy nagyon-nagyon bonyolult folyamaton keresztül történik. Hát én tisztelettel köszöntöm az urakat, és hát szeretnék bemutatni Dittár Gábor urat, a Windheimer ügyvezető főtitkárát, Emel Gábor urat az ICEL vezérigazgatóját, Börzsai Tibor urat pedig az ICAR vezérigazgatóját. Egy alapkőnek kell, hogy azt mondjam, hogy volt 2005, amikor született egy kormány megállapodás, tulajdonképpen a jelenlegi meghatározó szakmai érdekképviseletek aláírásával. És aztán a végén, amikor összedett az egész és arra nem tudták aláírni, akkor ugye lett egy meghívásos tender, amire minket is meghívtak. Azon dolgozunk az ICEL-rel közösen, hogy még laposabb legyen ennek a görbének ez a dalja. Human rights, got to take it off my mind.